Ian Jacklin, Lux Ádám. Martin Kau, Mihály Győző. Kickbox, Mint halálig. További magyar hangok: Juhász György, Kisfalvi Krisztina, Csankó Zoltán, Barbinek Péter, Dögei Éva, Gesztesi Károly, Rosta Sándor, Stól András, Dudás Eszter. Magyar szöveg: Tóth Andrea, hangmérnök Hajzler László, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkronrendező Mihályfalvi Mihály. A szinkront a Digitál Szinkron BT készítette, forgalmazza a Flamex Interstar. Szerezte Marco Beltrami. Fényképezte Wes Llewellyn. A forgatókönyvet írta Curtis Glaves, Bob Wyatt és Steve Tillman. Rendezte Joe Cappaletta. Hello. Mízus kopálde. Semmi. Francba. Minden oké? Igen, persze, csak a fizura várok, hogy elmehessek innen. Le vagy égve? Hát tegnap éjjel egy kicsit többet költöttem, de nem nagy ügy. Na, kapunk pénzt. És hogy hívják a lányt? Azt mondta, hogy ő a királynő, de nem tündökölt. Hé, oda néz. Egy napon majd nekem is lesz ilyen. Tényleg? Itt hagyod a kikötőt és elmész sofőrnek? Itt fogom hagyni a kikötőt. De sosem lesz belőlem sofőr. Hidd el, egy napon majd nagyon gazdag leszek. Ezt hajtogatod, mióta eljöttünk New Orleansból. Remélem az álmaid valóra válnak majd. Nagyon kellene az a húzás, amivel tartozol. Ja, nos, ami a lóvét illeti, megyek és fölveszem a bérünket. Igen, ott vannak. Menjen és rúgja ki őket. Mit képzelsz, hová mész? A művezetővel kell beszélnem a pénzem miatt. Akkor várnod kell, most tűnj el. Mit akar tőlem? Kopd le, mert ha nem, a fejeddel fogok majd kosárlabdázni. Az fájni fog. Mi az ördög folyik itt? Szerintem lépjünk le. Jól mondod. Mr. Hahn. Mr. Landis, végre találkozunk. Nagyra értékelem az eddigi teljesítményét. Parancsol? Nem, köszönöm. Nem sokára a szervezetem a leghatalmasabb lesz Ázsiában. És mivel a brit uralomnak 97-ben vége, terjeszkednünk kell. De túl éles a verseny. Mexikóiak, olaszok, arabok. Fegyverek
Azokat már megkapta. Sajnos a fegyver önmagában még nem elég. Az ember számít, aki végül meghúzza a ravaszt. Tenez-y, football! Igen kiváló fegyver. Minden nagy út egy kis lépéssel kezdődik. Akar velem üzletet kötni, Mr. Landis? Mit kell csinálnom? Álljon oda a fal mellé. A képességeim túlszárnyalják a maga kisded játékait. Maga tetszik nekem, Mr. Landis. Úgy látszik, mindennek megvan a határa. De mi lesz a versenyemmel? Ismeri ezt a James Fratello? Az igen. Mit akar tőle? Semmit sem akarok tőle. Magától akarok valamit. Azt akarom, hogy elhallgattassa Jimmy Fratellót, még mielőtt köpne. Elkezdett ordítani. Szerint el akartam törni az ujját. Na és? A karját akartam eltörni. Fogadni mennék, hogy az utolsó vasad is ellopta. Nem! Ha hiszed, ha nem, sikerült megakadályoznom a fickót. Itt üldögélünk és nevetünk, pedig meg itt nincs munkánk. Tudom, de amióta láttam, amit láttam, nem érdekel. Igen, én is láttam azokat a megtízeseket. Akik meghasználják őket, kábítósok, gyilkosok, és egy csomó olyan pali, akiket jobb elkerülni. Na, erre iszom. Figyelj, Nick, ez már a harmadik állásunk itt Los Angelesben. Különben is vacak és mocskos volt mindegyik. Be kell vallanom, hogy már idáig vagyok ezzel a hellyel. Hogy mondtad, Ciet? Los Angeles a lehetőségek városa. Ami nem voltam kondizni. A teremben találkoztam ezzel a Landisszel. A lényeg az, hogy a fazon kemény pénzért bunyósokat keres. Kemény pénzért? Kemény pénzért! Ez a Landis szervezi meg a bunyókat. Ha te győzöl, tied a lóvé. Nincs adózás, nincs veszteség. És nyaktól lefele levénusz, ha kifogsz egy vadállatot. Nick, te túl könnyen akarsz pénzhez jutni. Nem jöttél még rá, hogy ez nem fog menni? Pénzért meg kell dolgozni, kumpádre. Megőrültél. Órujáratsz. Megölhetnek. Hát igen, de tudok magamra vigyázni, és te is magadra. Meg kéne próbálni. De én nem akarom. Miért nem próbálod megérteni? Elegem van. Nézd, úgy hallom, éjszakra van munka. Állítólag jól fizetnek, úgyhogy szerencsét próbálok. Talán most jól döntök, ha elkezdek spórolni, hogy tovább tanulhassak. Nos, úgy látszik, magamra maradtam. Pedig annyi dolgot végigcsináltunk mi ketten. New York, Galveston, és most Los Angeles. Sok szerencsét. Vigyázz magadra. Ki fogja majd kifizetni az óvadékon? Ez nem változtat a dolgokon. Hívj, ha szükséged van rá. Majd visszajön. Tartozom még egy 20-assal. Jó szórakozást. Meg lesz. Oké, nyissa ki a bőröndöt. Ez Puccini. Nagyapám imádta Puccinit, az anyai nagyapám. A csinos Tommy O'Brien. Azért hívták így, mert olyan volt, mint egy ír, megáll az ész. De nem ír volt, hanem ízig-vérig olasz. A családja Észak-Itáliából származott. Nem volt olaszos, a haja olyan homoksárga volt, a szeme meg hihetetlenül zöld. A csinos Tommy O'Brien. Azért becézték így, mert egy igazi úriember volt, és jóképű. Mindig kifogástalanul öltözött, tudja? Csak az a baj, hogy nagyon pici volt. És elképesztően gonosz.
Senki sem mert ellenkezni a csinos Tommy O'Briennal, nem. Aljas volt, ugye aljas volt a természete. Nem elég, hogy kicsinált, hanem még a fejét is levágta a késével. Volt neki egy olyan bazi nagy kése. És ha valaki netán ellopta tőle, az illető nem úszta meg azzal, hogy simán megöljék, hanem még élve levágta a fejét. Volt egy fazon a környéken, aki beleköpött a levesébe. Az öreg már tudott egy ideje a dologról. Ez a zöldfülű megviccelte, tudja, de a nagyapám csak várt, minden egy este áthívta a fickót vacsorára. Ott néhány testőr elkapta, ez így igaz. Levonszolták az alagsorba és a földre teperték. Aztán Tommy O'Brien egyenesen a szemébe nézett, a pofájába röhögött, és a következőket mondta. Ha tőlem lopni mersz, könnyen elveszítheted a fejed. Majd elkezdte lefejezni a fazont a pince kellős közepén. Az meg ordított, mint a sakár. Minden csupa vér volt. Ez volt a nagyapám. Brutálisan csinálta. De hatékony volt. 5 percet szállom magára, Benik. Annyi elég is. Mi ez? Micsoda? Azt hittem, maguk csak bunyóznak. Mióta játszanak katonásdit? Annyit kaphat, amennyit akar. M16-os rakétalövedék. Mit szól hozzá? Na és miért pont engem kerestek fel? Van nekem elég fegyverem. Itt ez a kis harc, amely önök és a vastigrisek között dúl. Mi a győztes oldalán szeretnénk állni. Szükségük lehet még a segítségünkre. Mi most tudnánk segíteni? Milyen kedves öntől. És mennyire fog nekem ez a segítség kerülni, ha? Nem sokban. Megveszi tőlünk a fegyvert, és a zsákmány 25%-a is a miénk. Tudtam, hogy ez a Landis egy kissé lökött, de nem gondoltam volna, hogy ennyire. Miért érné ez meg nekem? Mert így ön kerülne a csúcsra. Ha csak a vastigrisek előbb meg nem szerzik. Jól fontolja meg, Jimmy. És tegye el a fegyvert. Emlékbe. Frankie. Igen, főnök. Kövesd azt a hülye izompacsirtát. Tudd meg, hol dugdossák ezeket. És nyelsd le mindkettejük fejét. Szerintem Jimmy nem fog ebből kimászni. Ugye? Szerintem se. Atya úristen!
Niki, nem értelek. Azt vártuk, hogy ölj. Meg kellett volna ölnöd. De nem tetted. Nekem ez nem tetszik. Azt mondtam, harcolok. De azt nem, hogy ölök. Őrület, mi folyik itt? Ebből elég. Nick, úgy látszik, nem érted. Azt teszed, amit mi mondunk neked. Az enyém vagy, Nick. Az istállom büszkesége leszel. Most már a miénk vagy. Igazán? Nem vagyok senkié. Gyerünk, tündérkém. Lássuk, mire vagy képes. Tündérkém? Pontosan ez az, amiről beszéltem neked. Egyáltalán nem tartottad be az utasításaimat. Szemét dolog volt. Vigyétek ki innen. Ha csöng a telefon, maga veszi fel az üzenetet, majd beteszi ebbe a kosárba, oké? Elnézést. A nevem John Larson. Azért jöttem, hogy... Igen, Mr. Larson, csak pár napot késett. Elnézést a késésért, de meg kellett párszor állnom. Nos, Isten hozta. Köszönöm. És nagyon örülök, hogy önöknél dolgozhatok majd. Ó, pompás. Ez nagyszerű. Amíg el nem felejtem, néhány nappal ezelőtt kapott egy üzenetet. Magát keresték. Tessék. Valami baj van? Igen. A barátom Los Angelesben úgy látszik bajban van. Sajnálom. Nos, akkor talán jöjjön velem, hogy megmutassam a munkahelyét. Miss McKenna, sajnos nem tudom betölteni az állást. Mit beszél? Vissza kell mennem Los Angelesbe a barátomhoz. Mr. Larson, magának tartottuk fenn ezt az állást. Van fogalma arról, hányan pályázták még meg? Talán legközelebb. Viszlát. Van kivigyázom a motorjára? Nincs.
Szemmel tartom $1. Tényleg vigyázok rá. Semmi baja nem lesz. Rendben. Vigyázz a sisakra is. Segíthetek? Igen, egy férfit keresek. A neve Nick Wallace. Az 52-esben lakik. Valami baj van? Már egy hete nem járt itt. Hogyan? Eltűnt. Jó fej. Bunyós akart lenni. Kér szobát? Igen, kérnék. Töltse ki ezt. Dolgozik? Igen. $40. Az előleg. A 22-es fönn az emeleten. Kösz. Ha netán jönne Nick, megmondaná neki, hol vagyok? Hát persze. Nekem is tartozik, ne feledje. Igen. Hé, ne nyúljon hozzá! Velem beszélsz? Igen, hagyja békén. Tiéd a te tulajdonod? Egy haveromé, azért fizet, hogy vigyázzak rá. Hát akkor vigyázz az utamból. Ha hozzá mer nyúlni, velem gyűlik meg a baja. Kétlem. Előre figyelmeztettem. Megdolgozik a pénzért. Csak egy órája állt be, és már is a legjobb akar lenni. Hol tanultál verekedni? Az utcán. Na gyerünk, hazaviszlek. Otthon vagyok. Hát itt laksz. Nem, a közelben. És hol vannak a szüleid? Semmi köze hozzá. Jó, igazad van. Nem vagy éhes? Gyere, elviszlek kajálni. Ugye nem tervez, vagy valami hasonló? Gyerünk. Szóval miért jött a hotelba? Egy barátomat keresem. Mikor lettél utoljára? A haverja bajba keveredett? Igen, egy kicsit hasonlít hozzád, mindig bajt kever. Tudja, hogy hol van? Nem, de tudom, hogy valahol itt van. Ki ismeri itt magát? Nem egészen. Honnan jött ide? Hosszú mese. New Yorkban egy kikötőben kezdtem, aztán jöttem át nyugatra. Hogy fogja megtalálni a barátját, ha nem ismeri a várost? Kéne egy idegenvezető. Egy olyan valaki, aki ismeri a járást. És te véletlenül ismersz egy ilyet, igaz? Ne cikizzen, ismerem a várost. Rendben, és mi ennek az ára? A motorja. A motorom. Viccelsz, kölyök? Én nem vagyok kölyök, hanem Tami. És ha segítek megtalálni a barátját, nekem adja a motorját. Nagyon keményen játszol, kölyök. Azaz Tami. Tehát megegyeztünk? Nem. Ugye nem meséltem még a könnyű pénzkeresésről? Nem látta ezt a srácot? De igen, láttam. Tényleg, hol?
Egy privát karateklubban, a központban. Privát? Mi az, hogy privát? Tudja, a készlehetetlenség oda bejutni. Járt már ott? Én távol tartom magam az efféle helyektől. Igen, veszélyesek. Ha a barátja bekerült a bunyósok közé, még bajba keveredhet. Ha keresnék egy ilyen klubot, hol találnék? A kínai negyedben. Értem. Jó, köszönöm. Köszönöm. Nincs, sajnálom. Oké, megnézem Danny Richardsont. Köszönöm. Sok sikert. Egy pillanat. Segíthetek? Igen, Danny Richardsont keresem. Az emeleten jobbra a második baloldali ajtó. Köszönöm. Segíthetek? Igen, Danny Richardson urat keresem. Itt van? Ő nincs, de én igen. Én vagyok Danny Richardson. Ó, Istenem, elnézést. Csak a Danny név miatt. Danny elrövidítve. Az apám így állt bosszút az anyámon, mert nem kisfiút szült. Miben segíthetek? John Larson vagyok, a barátomat keresem, a neve Nick Wallace. Hogy talált meg Mr. Larson? A kórházban érdeklődtem, tudja, onnan küldött ide Dr. Newman. Már csak ez hiányzott, hát nem tudom, mit képzel ez a Peter Newman. Mit mondott, mit tehetek magáért? Erről nem beszélt. Ez nem az elveszett tárgyak osztálya, és ha Dr. Newman azt mondta, akkor tévedett. Viszlát, Miss Richardson. Várjon, sajnálom. Foglaljon helyet. Talán tudnék segíteni, legalábbis megpróbálok. Nos, nem szerepel. Ha megtalálták volna a holttestét, benne lenne a kompjúterben. Miért jött a barátja Los Angelesbe? Együtt jöttünk ide. A kikötőben dolgoztunk. Aztán, amikor vége lett, én elmentem. Ő meg itt maradt. Mi a foglalkozása? Alkodó munkás. Még boxoló, azt mondta, hogy bunyózni fog egy Landis nevű embernek. Paul Landis? A keresztnevét nem tudom, csak azt, hogy Landis. Hát... Ismernem kellene? Paul Landisnek elég rossz a híre. Ha a barátja újat mert húzni vele, nagyobb bajban van, mint gondolná. Ezt meg hogy érti? Landis egy gangster. Egy épelmélyű ember sohasem dolgozna neki. Biztos vagyok, hogy Nick sem dolgozna egy ilyen embernek. Pénzért sok mindenre képesek az emberek. De nem Nick. Ő nem olyan. Csak azt mondom, amit tudok. Tudna nekem még információt gyűjteni Landisről? Meg kell találnom Nicket. Ha bajban van, segítenem kell neki. Még meggyűlhet a bajom emiatt. De rendben. Találkozzunk a parkban 1 óra múlva. Köszönöm. Nézze, van egy ajánlatom. Segítek megtalálni a barátját, ha segít nekem összehozni egy sztorit. Milyen sztorit? Landisről. Ha leleplezem, az elhalálozás rovatból átkerülhetek az igazi tudósítókhoz. Nos? Miért ne? Hál az alkú. És ne feledje, én intézkedem. Megértettem. Maga a főnök. Mostantól. Minden rendben van? Ki ez a gyerek? Tommy, ő az az újságíró, Daniel Richardson. Nem úgy néz ki, mint egy újságíró. A húga talán? Maga biztosan riporter. Túl kíváncsi. Hogy csípte fel? Rendes lány.
Beszéltem az egyik szervezővel. Azt mondta, a barátja fellépett a múlt héten. Azóta senki se látta. Más valami? Ennyi. Ott jön Landis. Nekem ennyi elég volt, nem? Ki volt a magasabbik? Mark Wennick. Landisnek dolgozik. Nagyon elszánt fickó. Úgy érzem, egy hajóban neveznek, nem igaz? Hiszen mindketten azt csinálják, pénzért bunyóznak. Először is én sosem a pénzért harcoltam, hanem a győzelemért. Másodszor pedig nem vagyok már a buliban. Elegem lett az egészből. Nick ugyan pénzért csinálja, de senkinek sem akar ártani, legalábbis szándékosan nem. Ideje, hogy belevágjunk. Mit keresünk mi itt? Próbafelvétel lesz. És ez meg mit jelent? Megtudtam pár dolgot magáról, Mr. Larson. Bajnok volt kickboxban. Csak úgy fog magára Paul Landis felfigyelni, ha újból kiáll majd bunyózni. Megmondtam már, hogy kiszálltam. Nem akarok többé meccseken részt venni. De meg akarja találni a barátját. Tudja, hogy igen. Oké, nézze. Lehet, hogy nem értek hozzá, de szerintem jó úton járunk. A maga módszere nem volt sikeres. Miért nem próbáljuk ki az enyémet? Nyomorékká tehetnek. Akár meg is ölhetik.
de meg fogja találni a barátját. Elnézést. Van tüze? Ha csak Szívi, velem van. Erre meg miért volt szükség? Meg akartam ismerkedni vele. Látja ott azt a férfit? A neve nagymenő, bunyósokat menedzsel. Várjon egy percet, és amíg jövök, ne próbáljon meg felcsípni senkit. Adjon még egy üveg sört. Hűha! Micsoda csini baba! Nos, mit csinál itt egy ilyen gyönyörű hölgy? Talán vásárol? Vagy árusít? Maga a nagymenő? Rájönöpi, a nagymenő, igen. Ne szólítson csak a nagymenőnek. Egy kicsoda maga is mit akar? Van egy ajánlatom a maga számára. És ez magával kapcsolatos? Menő, kérünk egy kis húcot? Látja azt a srácot ott a pultnál? Igen. A legjobb bunyós, akit valaha is láttam. Pénzért bármire képes. Hogy ő? Ne gyerünk, ne ugrasson. Megvannak a saját emberei, mint tudja, és mindannyian nyerők. A barátja még nem bizonyított. Igen, de... Na ide figyeljen. Megmondom én, hogy mit tetszik a srácban. Mi? A barátnője. Meg fogunk mi egyezni, megmondom, mit csinálunk. Maga! Eljön a nagymenővel egy körre, aztán majd meglátom, mit tudok a haverjáért tenni, he? Ez a legjobb ajánlata? Ez egyedüli ajánlatom, de a legkedvezőbb megoldás. Tudja, a fiúját hamarabb kicsinálnak, mint ahogy én magával elélveznék. Igazán, Mr. Nagymenő? Magának csak Lionel. Arra nem vagyok kapható. Nagyon csinos, szólsz hozzá. A menedzserük ott azt állítja, hogy maguk bunyóznak. Úgy van. Nos, $100 fogadok, hogy ez a srác ott a bárnál szétveri magukat. Hé, mit akar? Hé, elég volt, azonnal engedj el! Nagyon ügyesen csináltad. Semmi az egész. Részegek voltak. Mi a neved, fiam? Larson. John Larson. Mostantól én leszek a menedzsered. Jól csinálta. Nagyon látványosan. Könnyű volt. Meg kellett mentenem magát, ezért nem hibázhattam. Micsoda bók. Nem tudtam, hogy a kemény fiúk ilyenre is képesek. Még a kemény fiúk is észreveszik, ha egy nő szép. Tetszik a mosolya. Gyakrabban is mosolyoghatna. Jó éjszakát! Jó ét! Meg kell mondanom, nem bízom Hánban. Te csak bízd rám, Hánt. Miért nem akarod megérteni? Szerinted egy ilyen pasi, mint Hán csak úgy átengedi nekünk az üzletet? Ha ellátom Hánt azzal, amire szüksége van, beadja a derekát. Különben... Különben mi? Különben kinyírjuk. Kinyírjuk? Megbolondultál? Talán itt az ideje, hogy én hozzam mostantól a döntéseket. Mark, ne dühíts fel. Árt az egészségemnek.
beszéltünk, hogy felvegyük a lóvét, oké? Aztán mondtam ennek a lököknek, hogy fogja a fegyverét. Hagyjál már, mindenkinek el akarod fecsegni. Aztán bámultam. És csak bámultam. Játékpisztoly volt. Nem vettem észre, bárkivel megesett az ilyesmi. Semmi gond, de Jimmyt kinyírták, ezek meg itt röhögnek. Ne aggályoskodj. Megérdemelte, arrogáns volt, gyenge és hülye. És nem volt elég szemfüles. Öreghibá. Sosem lehetsz eléggé szemfüles. Ha hagyod magad, akkor mindenki ki akar használni. Nézzetek rám! Én kihasználtam az ellenségeimet. Hol az az öltönyöm? Hol az a cipőm? Van egy aranyórám, pénzem, és jó drága volt a frizurám. Hé! Kellene több az embernek. Mind a nap. Nézzétek ezt a helyet. Olyan, mint egy erő. Túl jó napod, Vincent. Most bizonyára nagyon rossz kedvű vagy. Hát, igen. Úgy látom, a csillagod letűnőben van. Ezért még megfizetsz a szemét. Beszélek. Nem gyerekjáték, ez van. Ki ez? Nem tudom. Nem ismerem. Koncentrálj, és ne foglalkozz a tömeggel. Nyerned kell, John. Gyerünk! Rajta! Gyerünk! Gyerünk! Kétféle harcos van. Az egyik védekezik, a másik támad. A védekező 2 ütést kap és 1 ad. A támadó sosem kap, de 4-et, 5-öt, 6-ot is üt. Te melyik típus vagy? Védekező. Oké, kezdjük. Ez az. Lássam azt az ütést. Üss keményen. Most tűzre.
Így már jobb. Tényleg. Üss! Rúg vissza újból! Ez az, csavarj, üss! Rúg! Megvan! Még egyszer! Meg kell értened, mit jelent harcosnak lenni. Összpontosítanod kell. Össze kell hangolnod a mozdulataidat. Nem az a lényeg, hogyan ütsz, hanem hogy hová. A tudás hatalom. Használd ki a tudás hatalmát és sokrétű tapasztalataidat. Rúgj, pörög, újból rúgj! Oké. Gyerünk! Célozz! Célozz a testre! Kettőt egyet balra! Gyerünk, nyisd csak! Koncentrálj! Oké. Balra, mozog! Most dőlj előre! Los Angelesben. Itt az otthonom. Egy ideig távol voltam a várostól, egyetemen tanultam, utaztam. Mégis visszajöttem. Szóval egyetem. Én is fontolgatom, hogy visszamenjek tanulni. Csak összejön. A szüleid? Az anyám meghalt úgy 10 évvel ezelőtt. Az apám pedig egy kis farmon lakik. Jól kijövünk egymással. Más rokonom nincs. Sejtettem volna, hogy egyke vagy. Ezért lettél olyan kőkemény. Na ide figyelj! Itt Los Angelesben keménynek kell lenned, különben élve felfalnak. Azt hiszem, igazad van. Ugye nem szeretsz már bunyózni? Nem, elég volt. De miért? 3 évvel ezelőtt volt az utolsó meccsem. Megnyertem a világbajnokságot. Az ellenfelem meghalt a szorítóban. John, vállalta a kockázatot. Igen, tudom. Családja volt, 2 pici gyerekkel. Mi van? Szép vagy. Nagyon vigyázz, mert kemény a fickó. Japánból érkezett. Ne hagyd, hogy ő üssön elő. Mert ha sikerül neki, az angyalok fogják elhúzni a nótádat, oké? Jó, ne aggódj. Ott ül az egyik szervező, a neve Landis. Tartsd magad távol tőle. Miért? Ez most nem lényeges. Nyerned kell is kész. Gyerünk, vedd szét azt a pofát. Tudom, hogy győzni fogsz. Összpontosítanod kell. A tudás hatalmas. Meg kell értened, mit jelent harcosnak lenni.
Istenem, nagy voltál, megölted a Japcsit. Jó voltál! Jó voltál. Te meg én gazdagok leszünk. Gazdag! Remélem, én sem maradok ki a buliból. Elnézést a zavarásért. A nevem Paul Landis, ő meg a partnerem Mark Rennick. Bunyókat menedzselünk. Igen, hallottam már magukról. Pompás, remélem csak jókat. Egy bunyós mesét magukról. Nick Wallace. Wallace. Neked nem ugrik be? Wallace? Nagyon sajnálom, de olyan sok bunyóssal van dolgom. Hová valósi? Nemrég kerültem ide északról. Értem. És kicsoda ez a bájos hölgy? Daniel Richardson. Örvendek. Holnap délután egy kis fogadást tartok a lakásomon. Szeretném, ha mindketten a vendégeim lennének. Szerintem nem fogják megbánni. Szeretném, ha ott lenne a menedzser. Semmi akadálya. Hozza csak el a kis haverját. Jól fogunk szórakozni. Majd a sofőröm magukért megy, mondjuk 1 órakor. Nekem megfelel. Hogy kis haver. Megmondtam, hogy tartsd magad távol tőle. Mi van, meg akarsz halni? Nyugi, senki nem fog meghalni. Mit tartogathat egy efféle parti? Te csak ne dőlj be neki. Törbe fog csalni, mint póka legyet. Hidd el, láttam már a sólót. Hadd meséljek el egy ősrégi mesét. Hajdanán a császár az egész tartományunkat egy Charlie nevű nagy hadvezérnek adományozta. Kezdetben Charlie nagyon becsületes és hűséges volt, ezért a császár nagyon megkedvelte, és nekiadta a legjobb lovát. Aztán ez a Charlie elsikkasztotta a császárnak járó adót. A császár természetesen megbüntette a kapzsiságáért. Végig hurcoltatta az egész tartományon azzal a lóval, amit korábban ő adományozott neki. Nos, látja, Mr. Landis, a kapzsiság és a hűtlenség halálos ellenségek. Megható történet. Hát igen, a híres német minőség. Rolex, Mercedes, meg 10, a legjobbak. Tényleg, a Rolex svájci. Nem érdekes, mindegyformák. Mennyi? A 10 láda meg 10-es 500 000. Ha ki akarja vinni az országból, akkor több. 250 most, 250 átadáskor. A szállítás költségeit felezzük. Én szerzem a hajót, maga meg a legénységet. Rendben? Rendben. Köszönöm, uraim. Akkor megegyeztünk. Az elbűvölő Miss Richardson. Nos, Mr. Landis, maga minden vendégéhez ilyen kedves. Csak a csinosakhoz. Miért nem visel kristályokat? Mert nem ismerem őket. Mágikus erejük van. Más lehetne az élete. Mark, emlékszel Johnra? Hát persze. Bocsássanak meg, de foglalkoznom kell a többi vendéggel. Nos, mi a véleménye a bulimról? Tetszik?
szép hely. Megkérhetném, hogy szórakoztassa Miss Richardson-t. Van egy kis megbeszélni valóm John. Hát persze. Jöjjön. Parancsol egy italt? Nem, köszönöm. Üljön le. A kompjútereim. Nem boldogulnék nélkülük. Érdekelt vagyok a nemzetközi kereskedelemben, és a kompjúterek segítenek átlátni a versenyhelyzetet. A sikerhez lépéselőnyt kell szerezni. Sajnálom, de nem tudtam, hogy értékes. Óvatosan kell bánni a kristályokkal. Ez éppen kapcsolatban áll a személyiségemmel. Ha valakinek a kezébe jut, elapad az energiám. Akárcsak a kompjúterek, ezek is lépéselőnyt biztosítanak. Kristályok, energia. Maga nem tűnik babonásnak. Ha nem létezne az a kristály, akkor én sem lehetnék ilyen hatalmas. Ne haragudjon, nem akartam tapintatlan lenni. Nos, akkor térjünk a lényegre, John. Szeretném, ha nálam bunyózna. Már van menedzserem. Biztosíthatom, hogy annyi pénzt fog keresni, mint még soha. Egy életre elegendő lesz magának meg a kis barátnőjének. Még gondolkodom rajta. Csak nyugodtan. Tudja, hogy hol keressen. De addig is érezze jól magát. Let me step me through, I'm all alone, lost without you, what shall I do? Out of the picture, out of the frame, and now when you see me, nothing's the same. Your lips are kissing somebody else. I'm out of the picture, out of the view. Várjon egy percet. Úgy érzem, hányni fogok. Volt az ingeddel! Ne fogass, kérlek. Ez hihetetlen. Arra van a fürdőszoba. Kösz. Minden rendben? Igen, túlélem. Legalábbis remélem.
Elég! Neked meg mi bajod? Lökött vagy. Ezt most miért mondod? Átvert ez a Landis és Vennick. Miért nem akarod végre megérteni? Káposztalóval a fejedben, vagy micsoda? Így kell beszélni azzal, aki gazdag embert csinál belőled. Ide figyelj! Landis ki akar használni, és ha hagyod magad, kényszeríteni fog a halálos küzdelemre. Mi az a halálos küzdelem? Te is nagyon jól tudod, ketten vannak a szorítóban, és addig bunyóznak, amíg egyikük meghal. Landis és a haverai ilyesmire szoktak fogadni. Nem tudom elhinni. Igazán? Úgy fogod végezni, mint ez a másik srác. Milyen srác? Landisnek bunyózott, de nem azt tette, amit Landis mondott neki. Hirtelen eltűnt, azóta senki se látta, érted? A nevét nem tudod? Valami Wallace. Nick Wallace. De nem tudom, nem is érdekel. Na és, meghalt? Meg lehet. Ki tudja? Egyetek kit is érdekel. Ez biztos? Igen. Azt hiszem túl késő. El kéne menni a rendőrségre. És mit mondjak nekik? Nincs meg a hulla. Lehet, hogy nem is halt meg. Nem tudom. Kellene valami bizonyíték. Nem vagyok normális, hogy belementem egy ilyen őrült tervbe. Ki fognak nyírni? Nem fognak. Arra kérlek, legyél itt, mire visszajövök. Be kell jutnom a kompjúterekhez. Mit gondolsz, mit fogsz bent találni? Nem tudom. Bármit, amivel lebuktathatom őket. Mennem kell, sietek. Légy óvatos! Yes.
tudnál gyorsabban menni. Ha beletaposnak, akkor a Forma 1-en is indulhatnánk. Mi a baj, kemény fiú? Csak nem félsz, hogy én vezetek. Már csak egy követ. Itt lefordulok. Valaki betört az irodába. Miért? Miért? Végül is mit vitt el? Eleget. Mondd meg miért? Mondd meg miért? Hozz fel valamit a mentségedre, amiért most ne lőjelek le. Tűnj a fenébe. Miért nem nézzük meg, ki volt? Megvagy te szemét. Nyírt ki. Most mihez kezdjünk? El kell juttatni az iratokat a rendőrségnek. Én nem bíznék bennük. Landisnek elég vastag a pénztárcája. Elvihetném az anyagot a szerkesztőmhöz. Ha bekerülne a lapokba, talán jobban hinnének nekünk. Igen, ez igaz. Megcsinálhatod a szerencsédet ezzel a sztorival. Ezt most hagyd. Pillanatnyilag sokkal lényegesebb dolgokról van szó. Nem mozduljon, különben kinyírom a barátait. Tudja meg, nagyon csalódtam magában, John. Igazán csalódtam. Lehetővé tettük, hogy meggazdagodjon. Erre mit csinált? Na, mit csinált? Meglopott. Meglopott. Egy percet adok magának, hogy megmondja kicsoda, kinek dolgozik, és hol vannak az iratok. Azt kérdeztem, kicsoda? Ki? Hán? A zsaruk? Gyerünk innen, Hán! Mark! A felébe! Ha azt hiszi, elment az esze, teljesen igaza van. De tudja, nem is csoda, hogy bekorombul, ha valaki betör a házamba és lop. Akkor próbáljuk meg még egyszer. Ki küldte? Ki küldte magát? Senki sem küldött, Landis. Csak a barátomat keresem. Nick Wallace-t, a bunyóst, akiről meséltem. Wallace? Hazudik. Nem, dehogy. Ez az igazság. Nem akarok semmit magától. Wallace fönt van a hajón. Mázlia volt, hogy nem öltem meg. De lehet, hogy megteszem. Tisztázunk valamit.
Maga nem tagja az Interpolnak, nem a rendőrség embere, és nem dolgozik Hánnak. Egy barátja miatt akar engem teljesen tönkretenni. Ide figyeljen! Engedje csak el a lányokat, én meg visszaadom az iratait. Nem. Meg fogom őket ölni. Az egyiket még megtartom magamnak egy pár napig. Ami az iratokat illeti, csak tartsa meg őket. Megölesz, te tisztó! Na nem mondd. Mi fogunk kinyírni téged. Mark? Milyen lányok? Nem ezt akarom hallani. John! Ki kell innen jutnunk. Igen. Csak azon gondolkodom, hogyan. Ezt verd ki a fejedből, mert most meghalsz. Engedjétek el a lányokat. Majd, ha a műsornak vége. Játszani akarsz? Hát csak rajta! Igen, csak kapd el Landiszt. Oké, de előbb meg kell találnom Nicket. Gyerünk! Nick! Ó, Istenem! Tudsz mozogni? Jó vagy? Voltam már jobban is. Fel tudsz állni? Megpróbálom. Hé, mi tartott ilyen sokáig? Állati nagy volt a forgalom. Gyerünk, el kell tűnnünk innen. Vigyétek le Nicket a hajóról, én megkeresem Landiszt. Fogd ezt, még szükséged lett rá. Menjünk, ki kell innen jutnunk. Kapaszkodj belém.
John! Nehéz nap volt. Kösz, haver. Megint megmentetted az életemet. Mi más tehettem volna? Még jössz nekem $20. Nos, hogyan tovább, cowboy? Hát, jól esne egy zuhanyozás. Tani, ugye eszel velünk egy cheeseburgert? Persze.